Sziasztok! Bandit vagyok, és most bemutatom, hogy hogyan lehet szerverekre mindenféle tudnivaló, mármint hogy ne csináld már ezt. Mindenféle tudnivalókat, hát hogy hogyan kell spawn, mint itt ez itt most én csináltam egy ilyen kicsi spawn, csak így random, így, meg hogy ott vannak a pályák, ott egy pálya, ott egy pálya, az egy ilyen kicsi vásárló, ott egy pálya, ott egy pálya, és ott egy pálya. Na, akkor kezdjük is a spawnnal magával. Vagyis nem. A command block, amit itt fogok a kezemben. Na látjátok, itt ez a command block. Mint itt is, itt van. Command blockba parancsokat lehet beírni. Például ez azt jelenti, hogy a command block, amit így, ha most itt rálépek a Pressure, akkor most kiírtam volna, hogy a játék szabályi frissültek, de nem érte ki azért, mert ide azt írtam be, hogy amit a command block ír, vagyis ne látszódjon, amit mond, érted? Hogy például, hogy beírom a command blockba, hogy TP, mit tudom én, beírom 168.2, és akkor rálépek a Pressure, oda mellé rakok egy Pressure persze, és akkor rálépek, és és akkor eltépézik, és akkor kiírja a nevemet, hogy bandit elteleportálva erre és erre. Na igen. És azért írtam be ott kint azt a command blockba, hogy ott ne látszódjon, hogy ez ki legyen írva, hogy bandit elteleportálva ide és ide. Na, igen. Na, akkor. Most én úgy csináltam 5 pályát és egy shopot. Na, de először is, igen. Először kezdjük a spawnnal. Ez itt nálam a spawn, ide beálltam, úgy csináltam, mint látjátok a jelzőfény. Úgy kell megcsinálni, hogy megépítjük ezt, ahova szeretnék a spawnt, ide beállunk erre a helyre, például, és így beírjuk, hogy T per spawn point, és kukac A. Szóval, ez azt jelenti, hogy ide mindig mindenki, ha meghal, ide fog spawnolni. Most mivel ezt már tudjátok, ennyi. Melyiket kezdtem el? Azt hiszem ezt kezdtem el. Csináltam. Ez a bányaháború. Jaj, megmutatom a shopot. Itt látjátok a command blockot, hogy most itt nem csináltam meg, hogy most ingyen lehet venni fakardot meg idét. Egyébként azt úgy kellene megcsinálni, hogy ide berakunk egy repeatert, teljes maxba, aztán ide egy command blockot, és beírjuk azt, hogy XP, ha XP-ben szeretnék, vagy XP mínusz, tudom én, 10. Na, rak le. Még gyorsan lopok egyet. Így. Hát igen, na és meg is mutatom. Például most nekem nem kell. Ez. Itt látjátok, itt van fakard. Ingyen. A bőrsisak ingyen. Hopp, elfelejtettem nyálatot rakni. Ja igen, itt van. Állj a lazuritra, ha vásárolsz. Fakard. És látjátok, kaptam egy fakardot. Egy bőrsisak. Itt egy bőrsisak. Tadám! Most így. És akkor ennyi. Ez volt a
légicsata. Hát igen, egy picit pici lett. Úgy gondoltam, hogy 2 ilyen micsoda lesz rajta. Na igen. És hogy innen ne lehessen leugorni. Mármint, hogy oda kiugorni. Értitek? Na, ne akadozz ennyire. Nagyon lakkol. Haj. Na, jó. Jó! Sikeres. Nem! Hol vagyok? Oké. Na, igen. És akkor ezt ugyanúgy csináltam meg. Itt ezt megnyomjuk, semmi, de itt, mint látjátok, ott van a command block. Ahova beírjátok, hogy most tudom én TP, vagy per TP, QP, az a legközelebbi játékos kiválasztása, azaz, és beírjátok, hogy bele. Most ennyi, de ezt én most nem írom be, mert nem akarok teleportálgatni. És ugyanígy ezt a többi pályánál. A harmadik. Vagyis a... mit tudom én, ez legyen a 5. lesz. Itt viszont elszpannolás a Mob Arena. Itt vagy, be is jöttünk egy ilyen izébe. És... nem biztos várjunk. Azért biztosan kedvéért ez kitudtam itt. Okay. Na, ez nagyon egyszerű. Azért van itt minden obsidianból, mert creeper is van benne. Szóval, igen, Mob Arena a creeper. Alatta, az obsidian alatt végig van vezetve redstone, és egy ponton, valahol középen, szerintem itt, nem, akkor pont itt, nem, akkor itt, na, aha, itt, így megmutatom, így el van vezetve, na így el van vezetve, ne akadozz, légy, ott ki van jöve a redstone? Csak én látom. Nem áll. Oh. Na jó. Hát akkor itt egy ízet el van vezetve, ott láttátok a diszpenzereket, azokban van tojás, vagy volt. Na, köszönjük. És itt most ez van. És itt miért nincsen? Na, így. Ez így. Na, elmegy egy ilyen helyre. Itt az utolsó telefet. És akkor, mint talán látjátok, körbe-körbe megy, akkor ott az úgy belemegy, és most szerintem úgy nincs benne tojás. De oké. Nincs benne tojás. Vissza akarok menni. Miért nem tudom visszamenni? Megmutatom. Úgy, arra, ott elmennek, arra, meg arra. Ott végig a repeater, hanem. Hogy hívják azt? Izé alatt, hol volt a fej alatt? Csak azt elállítom. Na. Akkor így. Ezt így. És akkor, mivel itt az megy,
akkor azokat aktiválják a diszpenzereket, kijönnek a mobok, és ha ez a gomb, azért van itt ez a gomb, vissza a spawnra, ha már meguntad, vagy nem szeretnél játszani, akkor megnyomod a gombot, és ide visszajött. Hát szerintem lényegében ennyi is lenne ez a videó. Sok sikert, és hát jó játékot mindenkinek kívánok. Sziasztok, Bandit voltam, és ennyi. Ja, oké, igen. Ja, igen, nézzétek, Maxim Kozuárovot, Maxo 25, na igen. Majd még fogok ilyen videókat felrakni, de most ennyi volt ma. Ennyi, jöjj. És akkor remélem mindent értettetek, valamit nem értettetek, szóljatok. Na, hoppá, véletlen volt. Na, igen, akkor, hát ennyi is. Sziasztok!